Te nem láttad a hajam, az haj. Na, figyelj, úgy kell csinálni, hogy amikor ráállunk a helyünkre, akkor jobbra kezdünk kétszer. Nem felé, hanem éppen. De ezt nem mondtad neki. De nem csak az elején. 7 másodperc. Itt a szar úgy lecsaptal, az nem fáj? Hallott, nem. Jó. 2-t megyünk rá, és 2-t vissza. Számoljam meg. Állítsam? Kivetítsük? Biztos? Csak ne, az emberek már várnak kint, úgyhogy jó lenne, hogy haladnánk. Csináljuk meg akkor most még egyszer, jó? Arra indulunk, 2 arra, 2 vissza, utána felemeled a kezedet, 2 jobbra, 2 balra. Menni fog? Vagy fogjunk téged így, mind a két oldalon és kísérjük? Hát azt kéne. Nagyon fog. Nagyon rosszak vagyunk, napon vagyok szinte. Elég! Ezt miért csinálják? Atya úristen! Na, 10! Kettő, 1. Elég! Yes! Hey! Lenézzük meg, hogy ilyen lett. Atika! Igen, itt vagyok! Meglepetés! Milyen meglepetés van meg? Na, tedd le! Ja, tegyem le? Aha. Ide előbb ki. Figyelj már! Ez tönkrement a tévétek, nem? Tessék mondani. Tönkrement a tévétek. Igen, nem tudom. Hoztam nektek egy másikat. Ó, ennek nagyon örülök. Na, akkor gyere, segítsél nekem kijönni, sőt, mindjárt hátra is üljetek. Jó, rendben. Várjál. Búj. De figyelj, Igen, főnök úr. attól, hogy van egy új tévétek, az nem azt jelenti, hogy egész nap azt ki, azt kell bámulni. Nem, hát munka van. Kint kell lenni, akkor kint kell lenni. Persze. Oké? Tehát ilyen százszor szólni. Nem, megvan értve minden. Csak este. Kis... Na, ez az Vási mi segítsed. Na, Atika, Igen? itt a tévé, amit mondtam, jó? Úgyhogy akkor bele lehet vinni a kempingbe. Jó. Rendben. Jó, Istenem. Ja, Ati, maradjál már, nem kell ezt a válladra tenni, arra, ez nem 120 kiló. Pár kiló. Nem Pár probléma. kiló, de az meg, hallod? Vidd az öletbe hátra. De sokkal könnyebb. Menjetek, csináljátok, aztán így. Jó. Bazd meg! Ez kicsúszott. Tudom, hogy nem nehéz. Hallod, most történt meg. Direkt mondtam, ha nem szóltam volna, hogy ne a váladon vidd. De kicsúszott. Hát most... Hát azért nem kellett volna a váladon vinni. Külön üvegrendszer kell hozzá. Tudjátok, azért, ezt el kell mondjam nektek, hogy sokan azt hiszik, persze tisztelet a kivételnek, hogy ha valaki egy cirkuszban fellép, akkor kb. Annyi a munkája, hogy fellépés, 10 perc csillogás és ciao. Hát ez egyáltalán nem erről szól. Ugyanis egy cirkuszban létezni, egy cirkuszban élni, az ennél sokkal több.
Például, csak hogy egyet említsek nektek, rengeteg küzdelem van az időjárásnak a viszontagságaival. Amikor nagyon nagy esőt kapunk, például felázik egy terület, alig tudunk néha behajtani, vagy időnként néha csak kihajtani egy-egy területről. Ami ennél még rosszabb az, amikor mondjuk például, mint ahogy most látjátok majd, hogy áll egy sátor, és ott meg kell küzdeni egy erős szélviharral, bármi történhet, akármilyen, bár nyilván ezek a sátrak nagyon jók és marha erősek, de azért folyamatosan kontroll alatt tartjuk ezeket a dolgokat, ezeket az eszközöket, hogy ne történjen semmi baj, és ilyenkor nekünk is bizonyos óvintézkedéseket meg kell tegyünk annak érdekében, hogy ne történjen semmi probléma nyilván. Úgyhogy amit most fogtok látni, az éppen pont erről szól, hogy óvintézkedéseket tettünk meg annak érdekében, hogy a sátor ne sérüljön és hogy személyi sérülés ne történjen. Ebbe a kis kulisszába is betekintést engedünk nektek, hogy lássátok, hogy egy cirkusznál egyáltalán nem arról szól, hogy 5 perc csillogás után mindenki elmegy lefeküdni és ciao, hanem pontosan, hogy arról szól, hogy amikor vége van a shownak, akkor néha van olyan, hogy egész éjjel kint vagyunk és éppen felügyeljük a sátrat, vagy ilyesmi. Tehát ha éppen éjszaka jön egy olyan rossz idő, egy olyan vihar, vagy bármi, akkor a sátrat folyamatos kontroll alatt folyamatosan figyelni kell, hogy valami baj történjen, hogy időben tudjunk reagálni az adott eseményekre. Éppen ezért van, hogy már előkészülünk, van olyan, amikor például folyamatosan kapcsolatban vagyunk a meteorológiával, folyamatosan figyelemmel kísérjük az időjárást, és amikor tudjuk azt, hogy rossz idő várható, akkor van olyan, hogy még napközben, amikor még teljesen jó idő van, és ezeket az óvintézkedéseket jó időben, nyugodtan, mindenféle kapkodás és minden nélkül meg tudjuk tenni. Ez amikor azt mondják, hogy valakinek már van tapasztalata, és előre gondolkodunk felelősségteljesen, és nekünk kötelességünk szem előtt tartani mindenek előtt a biztonságot, úgyhogy éppen ezért most majd fogjátok látni, hogy milyen az, amikor itt már egyébként hirtelen jött viharral kellett szembesüljünk, és vihar közben kellett megtegyünk bizonyos óvintézkedéseket.
Thank you.